lényegét, dalolja mindegyiknek szeddik énekét, ébresztem a szívem, forróban dobogjon, az én édesanyám mindig mosolyogjon. El is olyan hajnal, el is olyan reggel, akár csak a többi, a nap most is fel kell. Korán kell, megmondjuk az ég kék vizében, aztán virágokat kötöget a réten. Virágot a csokorba, minden úgy tavasszal, hogy anyák napján terüljön az asztal. Kisfiúk és lánykák, tartunk a létre, virágokat szedni anyák ünnepére. Virágokat, talpra virágocskák, halljál a maringók, nyíljatok ki gyorsan, állunk szépen. Ragyog a nap, tűz a fénye, tündöklőre tisztította édesanyák ünnepére. Lombos a fa, szép az ága, virághímmel díszítette édesanyák hajnalára. Tündöklő a szó a száma, szépből szökkent a világra. Édesanyám, neked szánom, virág között fényben állok, úgy kívánok, édesanyám békessége, boldogságot. Reggel ott tettem, akadtam, mit mondtam még te neked? Olyan szépen gondoltam ki, elmondani nem lehet. Nem mertem rá szavakat, még verset sem találtam. Minden, amit elmondhatnék, itt van egyszer virágod. Édesanyám lelkem, fogadd el virágod, te néked neveltem, kisfiad és lányod. Amikor ültettem, te rád gondoltam, amikor öntöztem, mindig mosolyogtam. Fogadd szeretettel, édesanyám lelkem, én most azt kívánom, mindig szeress engem. Mondd, mit adjak néked, anya? Virágot egész mezővel, illatos harmatesővel? Egy egész édességboltot, havos torták, csokis bombon, virágütletett virággal, tengerni sok rózsákkal? Vagy csak egy jó szót szelíded, szerényed, ami megillek? Könnyed csomogatást állod, vadárként tartod a szállod? Fészekni öllelést forrod, mindazért, mi szép, mi jó volt? Mondd, mit adjak néked, anya? Elhozom én onnan a hulló csillagot,
zsendülöm mezőről az édes illatot. Elhozom én onnan néhecskét, virágot, néked megálmodom néked az egész világot. Éjszakán, éjszakán, ikercsillag nézd rám, álmom őrzi hű szemek, álmom őrzi jó anyám. Nappal is, kísérget a fénysugár, nem a nap, és nem a holdnap, és old is jó anyám. Amikor majd nagy leszek, egy szép országot veszek, én leszek ott a király, anyukám a királylány. Hitt a székbe ültetem, és napos szakadt lelketem, ahogy engem rikatott, mikor bölcsőbe rakott. Ha a hitát bevúgja, és a szemét bevúgja, elmesélem ő neki, száz király kéreti. De senkinek se higgyen, inkább csak elég legyen, neki adó, ha marad, vele birodalma van. Én meg csak itt állok, szép szavakat nem találok.
minden álmom, minden napon, minden éjjel. Szereteted elkísérjen. Szeretetem elkísérjen, minden napon, minden éjjel. Átváltozom, csoda leszek, minden varást értek teszek. Napokból fényre fordul, én te hozzád szólhatok, édesanyám, hozok néked messzi égről csillagot. Ám ha őket el nem érem, a szemedet keresem, belenézek, és megértem, mely nagy kincs vagy én nekem. Fénylőd szebb a csillagoknál, minden égi ragyogásnál, az, amit én tőled kaptam, ez szépséges nagy titok, hogy a gyermeked vagyok. Szeíd megfáradt anyóka, aprócska felhűzött pontja, olyan, mint egy behavatott kukolás kis szénabogja. Ő értünk él csendben, szépen szeretetben, húzódva a szívben. Alig derek fel a reggel, tejet forrás kenyeretszel, mire a család felébred, tele önti a csészéket. Aztán halkan dúdorászva, rendet varázsol a házba, s a munkából megtérőket terített asztallal várja. Ég a csontja, fáj a háta, ha iszlik a vacsorája, s szeretettel nézett rája, minden gondját elfeledve, rámosoljog a családra. Nagyanyom fürge, mint a csík, hajnalban kép és karmattal mosak. Bizony fürge, mint egy kislány, délelőtt főz, varrásba fog délután. Láttad már az ablaknál, gyűszínűleg, fényes tűk felre száll. Vajon nagyanyom mit gondol, még lábán át szíros alkot darabban? Tarka világos a májusi lény, ragyog a nap, ringat a szél, árnyas halombja között madászol, édesanyám, lágyan dalol, éneke bármilyen messzire száll, visszarepül, s a szívembe talál, árnyas halombja között. Megemlékezzünk a nekünk és szüleinknek életadókról, az életadókról.
segítünk nekik, megsimogatjuk a hajukat, s ha ők beszélnek hozzánk, akkor érzik és tudják, hogy az anyák napi megemlékezésünk valós érzésekből ered. Körről körre bukfencezik a patak, ágyról ágyról röppennek a madarak. Dobról dobra száll a szellő szaporán, nyálkolomkor a szelíd jobb oldalán. Belépeső zeng zsibog a nagy patát, kapa élen táncot jár a napsugár. Márosi reggel csodaszép, tart a fölnyeggel futalép. Villó fényák a tündökön, nyíló virággal üdvözöl. Csupa illat ez a hónap, bódít ringos állítad, ünnepelni hívogat. A tulipán kérelme, múlja el tél, olvagy hó, kivirulni lenne jó. Piros ruhám lassan készül, napsugár jön segítségül. Anyák napja közeled, köszöntöljük, én legyek. Anyák napján mit kívánjak? Szépet, jót, drága dolgot. Azt kívánom jó anyának, legyen nagyon-nagyon boldog. Ajándékom anyák napján, anyukámnak mi lehetne? Szívből mondom és kívánom, legyen mindig vidám kedve. Orgona ága, maracpa virága, öltözzetek új ruhába, anyák napja hajnalára, illatosan. Zúgja az erdő, susogja a szellő, üzenik az ága klombok, légy te mindig nagyon boldog, édesanyám. Szolgált tavasz helyettem szemben, te szép virág, dalolj helyettem. Anyák napja ünnepélre, tüzelj meleg nap melegebben. Nincs az erdőnek annyi dús fája, nyári mezőnek annyi virága. Nem zöldel annyi fűszál a réten, nem csillan annyi csillag az égen, ahány jó szóval köszöntjük őket. Mosolygó virágok napja, az első virágot kikapja, anyák és a nagymamák, s virága a legszebb bóhajtás. Nyíljon értünk minden, ibolya, nárcisz, gyöngyvirág és viola. Kintott az aranyeső, bimbó nyitott minden át, virágba és fénybe borulni, most az egész szép világ. Édesanyám ünnepére, még a nap is kisütött, nagy örömre, szeretetre, ünnepőbe öltözött. Tulipáink halladoznak, s a kék színű nefelel, könnyű széllel énekelnek, madarak és gyerekek. Édesanyám köszöntve, most a nekem ünnepen, azt kívánom most és mindig, mindig maradj meg nekem. Ragyog a nap, tűz a fénye, tündökölve tisztította, édesanyám ünnepére. Lombos a fa, szép az ága, virágfűvel díszítette, édesanyám hajnalára. Tündökül a szó a számon, szívből szökkent a virága, édesanyám neked számon. Virágokhoz fényben állok, úgy kívánok édesanyám, békességet, boldogságot. Hajnalban szedek én aranyi golyákat, csokorba kötözöm az édesanyámnak. Illatot szakítok, illatozzon néki, egy köncses szemében legszebb virág mégis. Vidáman dalolok a reggeli szélben, virágom leteszem jó anyám ölébe.
szereti, friss vizet tesz a vázába, elrendezgeti. Benézd, hogyha belép a szobába, arra száll a pillantása, úgy örvend neki. Szereti a virágot, de egyet mondhatni. Engem szeret a legjobban, amikor jó vagyok. A munkához darolgatok, s két szeme szeppen ragyog, mint a csillagok. Szép jó reggelt felébredtem, mennyi újságúj csoda, paplanóban szellő játszik, olyan közt fény, anyuka, indulunk már. Váranak tér, jó szagú a friss ruha, kip-kop, felbukkan a hinta, számmagasra, anyuka, nem játszom már, megéheztem, sült hús, puha jó, gyümölcs nedve édessége, a tej íze, anyuka. Esteledik holdraikre, ráterül egy nap csuva, álomutóz a sötétben, lát újjakkal. Anyuka! Hogyha virág lennék, ölelnélek jó illattal. Hogyha madár lennék, dicsérnélek fenyő dallal. Hogyha menny volt lennék, aranynappal, ezüst holddal, beragyognák az életet csillagokkal. Virág vagyok. Ékes piros színű gyöngye rózsát, madár vagyok, fényes dalt fütyülő csöpp rigócskát, enged is szépséges aranynappal, ezüst holddal, beragyogom az életet csillagokkal. Kicsi szívem kicsit ér, mégis minden belefér. Belefér a nagy világ, belefér a ügyeság, belefér a kerekén. Sivatagban a tevék, hajókkal az óceán, labdával a kisleány. Erdő olyan suta nyúl, a farkashal elapul, kicsi szívem kicsit ér, a fájás is belefér. Belefér a temető, búcsút intől keszkenő, mély ránc a homlokomon, belefér, ha akar. Jaj, hogy is van az, hogy te nem kopogtatsz a szívemet? Csinálok neked ott helyet, puha ágyat is vetek. Betakarlak felhővel, elvingatlak szellővel. Mély ránc a homlokomon, belefér, ha akar. Kicsi szívem, kicsit ér, neked adom semmiért. Rendben jó leszek, állíthatom reggeltől esik, tetőtől talpig csupa jó leszek. Fülemet ezentúl mindig megmosom, rendbe rakom a ruhám, tisztát teszek a körmeim, köszönök szépen mindenkinek, azt teszek, csak ami szép és jó, ha már jó leszek. Nem csúfolkodok. Nem húzom meg a lányok haját, semmit sem teszek, amit nem szabad, a legesebb gyerek én leszek, ha majd nagy leszek. Lehet sok jóságot észben tartani, azért nem tudja ilyen kisgyerek. Jó anyám fáradtan hazatér, mégis van hozzám türelme. Törődik gondjainkkal, kikérdezi, mi történt az iskolában. Szemében láthatom, süt a nap, akár az égen. Édesanyám, szép napom, ragyog sok árnyékem, mert ő az, aki a legszebben tündököl, aki világossá teszi a szürke napokat, könnyűvé a nehezeket. Akihez fordulhatunk, ha szükség van rá, akinek el lehet mondani, ha bánt valami. Aki éjszaka virraszt a pisárjunk mellett, fér bennünket, legyünk bármilyen idősek. Aki a legjobbat akarja nekünk, örül a sikereinknek, és szomorkodik, ha bánatunk van. Akinek a betegségünk ugyanúgy fáj, mintha az övé lenne. Segítsége szavai gyógyírként hatna. Gyermeke élet az életéből, amíg teheti, harcol, küzd érte, támogatja őt. Mindenkinek, anyának és gyereknek szüksége van rá, hogy érezze, szereti őt. Ennél nagyobb kincset nem kaphat. Nem ér fel vele sem pompás, sem kocsokon, sem gazdag ajándék. Az egymást elfogadó szeretetnél nincs hatalmasabb. A kapcsolatok, a kötődések változnak, de a szeretet állandó, örök. A kicsi gyerek őszinte, bátran kimondja örömét vagy bánatát, mindaz, ami a szívén van. Néhány szám virág, egy torta, vagy egy gyönként felajánlott tevér utáni mosogatás talán magáért beszél. Milyen jó volna mégis szavakkal elmondani. Köszönöm, hogy vagy nekem. Köszönöm a törődést és a szeretetet, amit tőled kapok. Édesanyám, szép napom, nagyon sok állékem. Én kicsike vagyok, nagyot nem mondhatok.
atya öreg kezed, piros petri halvány rózsa, téged köszönt nagyanyóka. Mama drága, olyan jó volna, ha május első vasárnapján egyszer én is virágot adhatnék neked, meg más napokon is, csak úgy sétálsz velem, amit én téphetnék le virágzó bokrokról, hogy örülj, mert biztosan boldog lennél velem. Milyen szép vagy, amikor mosolyogsz. Telig megfáradt anyóka, apucska feltűzött anyóka, olyan mint egy kupolás, bevagozott kis szélóhója. Ő értünk él, csendben szépen, meghúzódva a háttérben. Alig derem fel a reggel, tejet forralt, kenyeret szelt, s mire a család felébred, teletöltik a csészéket. Aztán halkan tudorászva, rendelt varázsor a szobába. A munkából megtérőket terített asztallal várja. Ég a csontja, fáj a háta, ha ízlik a vacsorája. S minden gondját elfeledve rámosolyog a családra. Számoltad-e már az erdők levelét? Vagy tálszálonként a réteg vég? Hány a csillag fenn az égen, ha az éle száll? Hány csillagtól rendő reggel a patak? Hány gyisztettől a patak csobogás? Hány dombot ráz a szendő susogás? Nem számoltam drága nagyanyám, egyet tudok én, nem adnának semmiért se a föld kerekén. Amíg kicsi voltam, nem értettem, hogy az egyik nagymama az asukám anyukája, a másik nagymama pedig az anyukám anyukája. Amíg kicsi voltam, nem értettem, hogy az egyik nagypapa az apukám apukája, a másik nagypapa pedig az anyukám anyukája, apukája. Amióta nagy vagyok, tudom kikinek az anyukája, kikinek az apukája, és kikinek a gyereke. De Martika a testvérem még kicsi, és nem tudja. Mondom is Martikának, akár is, akár nem, apu az egyik anyama és nagypapa fia, anyu pedig a másik anyama és nagypapa lánya. Nagyon jó fürge, mint a csík, hajnalban kér friss harmattal mosakszik. Bizony fürge, mint egy kislány, délelőtt főz, varrásba fog délután. Láttad-e már az ablaknál, gyűszőjével a fényes tűz fel leszáll. Nagyanyó, vajon nagyanyó mit gondol, míg lábánál címos alkony dorombol. Gyűszőjével a fényes tűz fel leszáll. Nagyanyó van, rámosolok a saját fonát. Fejet csóválva, s a fonára súrran saját funalacskám, sok még dolog. Édesanyákat, nagymamákat a közelgő anyák napja alkalmából, és kérem fogadják szeretettel a gyerekek kis köszöntőjét. Már megjöttünk el, szere anyák köszöntésére.
tűzletességüket, áldozathatatalukat. Minden emberi nyelven az első legszentebb és legédesebb név egy édesanyám. Minden arcot elfelejtünk, de azt az arcot, amelyet elsőnek pillantunk meg soha. Ahogy egyetlen nap van odafönt az égen, úgy ide lett a földön csak egyetlen édesanyám van. Költők, festők, szobrászok, gyakori témája az anya, az anyaság. Tudjuk, hogy senki se szeret úgy bennünket, mint az édesanyánk. Mi az ő gyermekei vagyunk, ami azt jelenti, hogy amikor megszülettünk, ő dédelgetett, amikor betegek voltunk, ő ápolt, ő tanított meg bennünket járni, s ő kísért először bennünket az iskolába. Egész életünket végig kíséri, akár a gyermekkorunk. Ha azt adhatnám, amit érdemelnél, minden nap tejben, vajban fürödnél, szél meg nem fújhatna, bánat sem érhetne, mert aki bánt, az meglakonna érte. Ha hálám elvárnád anyaságodért, az életemért, a gondos a vilasztásokért, a milliónyi mindig jó tanácsért, a gondoskodásért, simogatásért, biztos, hogy rövid volna rá az életem. De anya vagy, a hálát nem igényled. Te boldoggá szépülsz, ha épp pár napon gondolatom, szívem neked adom. És hogy elhitessem veled, mit tegyek, én egész évben egyformán szeretlek. Édesanyám, neked adunk minden évben egy napot, de te nélkül életednek minden napját átadod. Nincs az égen annyi csillag, se fűszál a réteken, mint ahányszor kell, hogy mondjam, ki is vagy te éneken. Megköszönöm, hogy velünk vagy, s nem ér minket szenvedés, arra nem csak ez az egy nap, de egy élet is kevés. Kinyílt az első, még vagy itt minden átfényben? Virágba és rögbe való most az egész szép világ. Édesanyám ünnepélyen pedig a nap is kisütött, a nagy anyám a szeretetre, ünnepélye belőződött. Tulipának hallott, és kék színű nefeles, tenni szélre énekel, a madara két gyereket. Édesanyám köszöntelek, és most neki ünnepel. Azt kívánom most is, mindig maradj meg nekem. Anyák napja hajnalán, felkeltem már jó korán, ébredtem a napsugárral, meg a nyíló gyöngyvirággal. Szedtem csokrot csuda szépet, szívem szöttem közepébe, ha most harmat lehetnék, rózsaszírmán lehetnék. Köszöntelek, édesanyám, eme május reggelen, jóságodat, lágy hangodat, soha el nem feledem. Szívem őrzi szerítséged, aranyhajad illatát, elringató hangdaloddal, akad puha mosolyát. Köszönöm, hogy vigyázol rám, ha kell, ápolsz engemet. Tudom, hogyha bármi fáj is, csak hívnom kell tégedet. Köszönöm, hogy megtanítasz mindarra, ami jó és szép. Ígérem, hogy legjobb leszek néked a föld kerekén. Fogadd tőlem ezt a csokros, kicsi szívem melegét. Ezen a szép anyák napján ezt adom most neked én. Édes otthon, puha készen, gyönyörködve elnézek. Így vagyok és boldog, vidám, ide vár az édesen. Reggel óta tanakodtam, mit mondhatnék te neked? Olyan szépet gondoltam, ki elmondani nem lehet. Nem találtam rá szavakat, még verset sem írtam. Minden, amit elmondhatnék, itt van egy szál virágban. Mikor kicsi voltam, kivigyázott rám, fagyolat kójába letakartál anyám. Te tanítottál meg a legelső szóra, ott áll minden rossztól, tanítgattál jóra. Szerettél, neveltél, felhagyóztál, értem. Mikor beteg voltam, vírasztottál ébren. Lázas homlokomat kezed hűsítette, de amikor fáztam, zimankos hidegbe, kétszeret fenyered, védett melegített, ha te simogattál, nem is volt már hideg. Mindig erős voltál, én mindig gyenge, ha csak ruhád szélét fogtam a kezedbe, erős lettem én is. Így múltak az éve, gyönge gyönyörű emléket. És most anyák napján mit adhatnék neked? Két fáradt kezedért, szóval köszönetet? Úgy érzem, hogy most is kicsi vagyok, gyenge, ennél szebb, ennél több nem jut az eszembe. De az első emlék mindent elmond talán, fagyolat kójába betakartál, anyám. Ezüst
ezüst holdat, aranynapot, éjjel égről jön csillagot, te jutul a fénylő csendet szemeidbe elrejtetted, kötényedből aranyalma, kelteket most az új napra, szép s jó reggelt édesanyám, mindig vigyázz rám, hogyha rám te vigyázol, nyugodt lehet minden álmom, minden napon, minden éjjel szereteted elkísérjen. Szereteted elkísérjen minden napon, minden éjjel, átváltozom, csoda leszek, minden varást érkezek. Napra forgó fényre fordul, én te hozzád szólhatok, édesanyám, hozok neked messzégről csillagot. Ám ha őket el nem érem, a szemedet keresem, belenézek és megértem, míg nagy kincs vagy én nekem. Fénylőbb szebb a csillagoknál, minden égi ragyogásnál, az, amit én tőled kaptam, a szépséges nagy titok, hogy gyermeked vagyok. Régi időkre még szerelmélyem. Egyszer még szép tavaszon ragyogott fenn az ég. Volt egyszer rég. Ó, mondd miért, nem mesélsz már nekem. Boldog időt soha nem feledem. Hallani vélem a hangodat még. Volt egyszer rég. A nagymama, retkedett, de fogja a kezelet. Elsegít a gondon át minden félös unokát. A nagymama rosszul áll, de visel egy pokulát. Púcsit köt és verset szava, a rézsit felett pár kamat. A nagymama lába fáj, de mégis veled szaladnál. Versenyt fut az időben, majd megérted időben. A nagymama elhívva, simogat és puszilgat. Hallgass meg, hogy mit mesél az ő álma telenét. A nagymama szíve nagy, neki jobb sincs gyermek van. Öleld át a nap, néha öleld át a nagymamát, Az anyukák szeme kék, s ragyog, mint a tavaszi ég. Csupa szív, csupa lélek, csupa mosoly, csupa dal. Az anyukák szava bársony, s úgy zen, mint a hegedű. Száll fehéren és szeliden, benne öröm és derül. Mint ha anna virág fújna, s a virágra borulna. Az anyukák keze élet, fáradt, mert dolgozik sokat. Erős volt, mert most magasan, nem jön, mikor simogat. Anyukák újra mutatja a boldogsághoz vezető utat. Az anyukák szíve arany, fénytől öltödik felettünk, fény árad és meleged. Hogyha egy szív nem dobogna, az egész föld árva volna. Szeretnék egy napra tavaszt ünnepelni, édesanyának a legszebb csokroskát átadni, felettetném vele minden gondját, baját, átvállalnám tőle sok-sok fontos munkát. Nem lehet egy tündér, de jó gyermek, igen, figyelmes és rendes, ahogy elvárja tőlem. Oda bújok hozzád, ne törlöm könnyeid, és mérjössz, ha megcsokolom két dolgos kezel. Anyák napján, édesanyám, öledésedet, én anyám.
Az én tanyám a menedéken, hozzád vezet boldog léptem, örömkönnyed a szememben. Én ezért most mond, mit tettem? Könnyeidet nem hagyom, gyorsan szélé változom. Nagyobb szélből, aranyából, törülköző lapcsugárból. Felszállítom könnyeidet, arcodon csak mosoly lehet. Hogyha virág lennék, ölelnélek jó illattal, hogyha madár lennék, dicsérnélek zengő dallal. Hogyha égbolt lennék, aranynappal, ezüst holddal, beragyogna az életedet csillagokkal. Virág vagyok ékes, piros szívű gyönge rózsák, madár vagyok fényes, dalkütyülő csöprű kocskák, egedi szépséges, aranynappal, ezüst holddal, beragyogna az életedet csillagokkal. Van egy tulipánom, jó anyámnak szánom, derűs jóságáért, amíg csak él, áldom. Van egy labda rózsám, szebb az minden szónál, s ölelő két kezét százszor megcsókolnám. Nincs egyebben másom, csak egy hang a szálam, s üzenem más jobban nem szerethet nálam. Tudok egy varázsszót, ha én azt kimondom, egyszerre elmúlik minden bajom, gondom. Ha akár békesedű, ha a már társa vagyunk, csak egy szót kiáltok, csak annyit, hogy anyu. Mindjárt portogalról, kávéba, mártásba, csak egy szóba kerül, csak egy kiáltásba. Keserűből édes, rosszból csuda jó lesz, sírásból mosolygás, olyan csuda szó ez. Anyu, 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 hangzik este reggel, jaj, de sok baj is van ilyen kis gyerekkel. Anyu, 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 most is kiabálom. Most semmi bajom sincsen, mégis meg nem állom. Csak látni akarlak, anyukom és csillag. Látni, ahogy jössz, mindig jössz a hírlak. Látni szelítséged, angyal sietséged. Oda bújni hozzád, megölelni téged. Kinek gondja van rád, kinek ellen fut soha gondja rád, szeret szívből, drága jó anyád. Imádkozz az oltár előtt, hogy Isten tarts meg néked őt, ő adott néked földi életet, hogy te élj, ő nagyon sokat szenvedett. Két gyenge karja érted fáradott, leokoznék is, ha a bánatot. Ó, minden gondol drága a szívét, kérd az erendő, hogy védje életét. Ha megbántod, kérd bocsánatát, ne feledd, hogy nincs több édes anyád. Ha fáradt szemed este lehunyod, első imád ő érte mondhatod. Hisz addig áldva nem leszel soha, mi ellen fúj az ő mosolya. Te, aki járod a földi Golgotát, örökké szeretségből, drága jó édes anyád. Köszöntjük a nagymamákat! Anyák napján reggel, mikor a nap felkelt, majd egy okám eljárok sok-sok szeretettel. Amíg mesét mondtál, kötöttél, horgoltál, te az egész családunk édesanyja voltál. Anyák napján reggel, mikor a nap belkett, nagyanyokám eljárok sok-sok szeretettel. Nyáron ciberét főztünk, szállt a szilvaszag, télen együtt csöpörtük a frissen múlt havat. Ősszel barackot szedtünk, megtelt sok üveg, tavasz volt a legszebb, az ibolya szület. Csodás volt minden évszak, a tavasz és a nyár, mint együtt töltettem lélek nagymamám. Engem melengetett a rideg ős a tél, a sok boldog évszakért és köszöntelek én. Május első hónalán kinyílott a tulipán, kinyílott a neferenc is a nagymamám udvarán. Szép ünnepet, jó ünnepet köszöntött a tulipán, szebbet jobbat, mint tavaly volt, felelte rá nagyanyám. Ekkor léptem udvarunkba, s így fogadott nagyanyám, ez a május a legszebbik, mert megjött a szunokám. Drága nagymamám, nyár van a világon, nap süt le a földre, madár száll az ágon. Szívünk világában szintén meleg nyár van, szeretetnek napja a földeti sugárban. Szel van szívünk sok-sok madárénekkel, légy megálló hosszú és boldog élettel.
édes kedves nagyanyókám, anyák napja van ma, olyan jó, hogy apukámnak is van édesanyja. Reggel, mikor felébredtem, az jutott eszembe, anyák napján legyen virág mind a két kezemben. Egyik csokrot neked szedtem, odafűn a réten, te is sokat fáradoztál, évek óta értem. Kimostad a ruhácskámat, felsülted a hajamat, jóságodat felsorolni kevés lenne ez a nap. Köszönöm, hogy olyan sokat fáradoztál értem, és érzi jó anyámat felnevelted nékem. Erdőmező virágát nagymamámmal szedem, kis madarak vidd dalát hozzá énekelem. Szirógató kezeit megcsókolom százszor, mert vigyázz a nyugtomat, ha alszom s játszom.